Sziasztok! Ebben a videóban be szeretnék mutatni nektek egy működő opcserélő hacket. Működik a DDMT2-n, a Funword MT2-n és minden privát szerveren, még a GF szervereken is működik. Annyi a dolgunk, hogy le kell tölteni ezt a két fájlt, amit én majd feltöltök valahova, és utána már lehet is élvezni, de mindjárt be is mutatom, hogy hogyan. Addig a DDMT2 mappájába, szépen elindítjátok, mint látjátok, mert DDMT2, le is patchelte minden, Game Start, belépünk, beírjuk az akkontunk nevét, én azért nem takarom el, mert számomra nem annyira fontos, mivel szerintem jobb egy ilyen üres akkot csinálni, mert több opcserélő fér el benne, és hogyha netalántán még le is bannolják, ami igazából 2% esélye van, még akkor is maximum egy cuccunk veszik oda, de a többünk megmarad. Mint látjátok, belépett, ide is lehet állni, előre betettem a dicsőség csizmát, vannak benne optorok, de hogy látjátok itt az első részét is, ide is összek megbővülő tárgyakat, hogy lássátok, hogy ez nem fék, és hogy ez igaz. Így, ilyenkor le lehet tenni, ezt be lehet zárni, és itt elindítjuk ezt a programot. Itt, hogyha nektek ugye még nem lesz vetéve, de itt be kell tallozni ezt a fájlt, Swissbot, Vista and 7. Magyarul ez csak Windows Vista-ra és Windows 7-re alkalmas. Ha ez megvan, megkeresitek Metin 9 Lient Bint, vagy azért, hogy Metin 2-es legyen, rányomtok erre, kiírja, erre, utána ok. Itt van, ez a slot 1, slot 2, slot 3, slot 4, slot 5. Azt jelenti, hogy akár 5 dolgot is tud egyszerre cserélgetni. A slot 1 az ez, 2, 3, 4, 5. És ezeket mind egyszerre tudja cserélgetni. Az optionben minden be van állítva, 500-as gyorsaság, az pont megfelelő, nem forgatja túl, nem túl lassú, szerintem tökéletes. Kezdjük is, megmutatom nektek először csak a slot 1-jel. Itt bármit be lehet állítani, persze szerintem csak valósághűen állítsátok, mert hogyha mondjuk a szerveren maximum 2000 TP van beállítok, 10.000 soha az életben nem fogja beleforgatni. Na de nézzük, ez egy dupla ninjás dicsőség csizma, akkor ebbe kell 2000 TP, kell bele 15 tördef, kell bele 15 nyílvédelem, mindjárt meg is keressük, itt van 15, azt megnézem, hogy jót választottam, hogy nem, rosszat elnéztem, ez a tördef, és ugye egy 10%-os crit sem árt bele. Így, elindítjuk, látjátok, hogy fognak, bónusz megváltozva, le van írva, azt eltesszük ide, és látjátok, hogy elkezdte optolni. Ez bármennyi ideig eltarthat, ez a hack nem befolyásolja azt, hogy mikor teszi bele az optot, ez ugyanazt csinálja, mint hogyha te kézzel optolnád, csak igazából gyorsabb és időt spórolsz meg vele. Hogyha mondjuk itt látjátok, hogy elég gyorsan fogy, akkor rámentek és elkezditek vásárolni. Hoppá, véletlen rosszat vettem meg, hát akkor ez most már megmarad, mindegy. Veszünk megbővülő tárgyat, jó sokat, és abból már fogyaszta is. Így. Látjátok, ez így elég sok idő lenne, ennyi idő most nincs is. Ezért most leállítom. Beállítom, jelenleg, hogy csak 2000 TP-t forgasson bele. Ha itt ilyen üresre teszitek, akkor itt fontos, hogy kitöröljétek, ne állítsatok túllára, mert akkor bebugosíthatja a hacket. Töröljétek ki az egészet. Így. Hogy ne legyen ott semmi. És így tökéletes lesz. Most beállítottam, hogy csak 2000 TP legyen benne, jelenleg 1500 TP van. Rányomsz, hogy starten, és várunk. Itt látjátok, egyfolytában forgatja. Folytak az opcserélők, írja, hogy bónusz megváltozva, és csak fogynak. És amit láthatjátok, kihozta, hogy beletettem, amit itt kijelöltünk, meg is nézzük. Igen, ott van
2000 TP, sikeresen bele is rakta, működik, meg minden. Be tudja tervezni, ugye, ahogy az elején is, hogy többet rakjon bele, mit rakjon bele, viszont csak olyat állítsatok, amit tényleg beletesz, ezt még egyszer kihangsúlyozom, mert ezen sok múlhat. Hogyha ezzel megvagytok, akkor igazából annyi a teendőtek, hogy bezárjátok, vagy ezt átteszitek ide betesztek egy másik tárgyat, és ugyanúgy beállíthatjátok. Hogyha azt hiszitek, hogy ez csak egy fék, vagy ne talán csak ki akarlak játszani titeket, akkor megmutatom a Fun World MT2-n is, ami szerintetek, mint ahogy itt is, a fórumon lehet látni, segítségre van szükségetek. Fun World MT, mire a fitont, stb. Ez egy igen jó megoldás rá, ez a hack, mert ez azzal is működik. Leteszitek az asztalra, megkeresitek a klienst, nekem itt van, elindítjátok, mint látjátok itt a rendes Phantom Ladder, igazából ezt betettem, hogy működik-e, de sajnos igazából nem működik ez, ezért is csináltam meg ezt a hacket nektek. Látjátok, hogy patcheli, nem fake, nem kamu, ugyanazok a fájlok, minden. Ezt most meg kell várni, ez megvan, játék start, ki fogja hozni, hiányzik, ez igaz, ez még ez miatt van itt. Leokézet, ez nem gátolja a hacket. Így bejön, beírjátok az ID-t, PV-t, én nem takarok el semmit, mert akármikor újra tudom csinálni. Jó, bejelentkezik, rányomsz, hogy start, meg kell várni, még belép, közben akár itt frissítesz, újra megkeresed, Metin 2.dll, szerintem ez lesz, az biztos, megnyomod, successful, choose Windows, kihívja, megy, újra itt van a kedvenc helyünk. Ha akarjátok, ezt is megnézhetitek, hogy nem kamu, ez a rendes Fun World MT2, ugyanazok a questek, minden, ugyanazok a playerök, akkor meg a boltokat is megmutatom, ha akarjátok. Minden. Én így az hackem miatt is tettem már elég sok bónusz cserélőt bele. Most először csak a vérten akarom kipróbálni, mert én már kipróbáltam, tudom, hogy működik, azt akarom, hogy ti is lássátok. Most nem fogok nagy dolgot beletenni, most csak a max TP-t felteszem 20 000-re, és mondjuk a kard, nem is a kard F-et, mint tudjátok, ezen a szerveren belemegy a kritikus találat. Ezért teszek bele crit 25-öt. Van elég cserélő, attól nem kell félni. Jaj, bocsánat, ez már alapból benne volt. Akkor eloptolom, így, és akkor most elkezdjük. Itt nem kell többet venni, legalábbis itt szerintem van elég, 200-asával lehet venni. Na, és most akkor várunk. Kihozta, hogy jó. Meg is nézzük, belement 25% crit, max TP 20 000. Hát most nagyon boldogak lehetünk. De nézzük meg, hogy mit is tud ez a 6.-7. opt. Először is legyen benne a 6.-7. opt. Látjátok, hogy van benne harcosok elleni 20, és védekezési esély sámán támadás ellen. Hát ez most mindig szép is jó, de szerintem ezek nagyon bénák, cseréljük ki. Ide megyünk, különleges szép. Ebbe is jó, mert ez nem megos, tudunk 200-ot venni, veszünk 2-t, bőven elég. Itt van slot 1-en, beállítjuk, hogy mi legyen. Lejjebb megyünk, akkor mondjuk legyen dupla vari. Stark. Itt van. Sajnálatos módra én még ezen a szerveren nem tudom mennyi a védelem. Azt tudom, hogy az elleni erő az 20%. Mindjárt megnézzük, hogy mennyi védelmet tesz bele. Mert sajnos azt én így nem tudom. Mondom, most játszok először rajta.
Jó, kiderült, hogy 15. Akkor rágyomunk, hogy starten. Ez is működik, nagyon szépen láthatjátok. Változik is, és addig fogja forgatni, még bele nem teszi a dupla varit. Tudjuk is ellenőrizni, tudjuk egyfolytában nézni, hogy mit tesz vele, és ezt megvárjuk. Én nem biztos, hogy most meg fogom várni, mert mondom, hogy ez bármennyi idő lehet sajnálatos módra, az időt ez nem fogja lecsökkenteni, ezért is csak annyit szeretnék nektek most megmutatni, hogy ezt most le is toppolom. Láthatjátok, sura elleni van bele. Most kiveszem a def-et, letesszük ugye nullára, és kitöröljük, és csak a harcosok elleni 20 fog benne maradni. Elindítjuk, és látjátok, hogy cseréli, és amint vele fog rakni a 20% harcos ellenit, meg fog állni, ki fogja dobni az ablakot. Csak nézzétek tovább, ez most már igazából nagyon rövid idő lesz, mert ez egy nagyon alap, hogy 20% vari elleni. Ki is jött, slot 1, 6.-7. bónusz sikerült, és ott van harcosok elleni 20%. Nagyon köszönöm, hogy megnézted a videómat. Igazából hozzászólásba a videónak leírhatnád, hogy melyik szerveren próbáljam ki, mondjuk nektek nem működik, bár ennek a hacknek minden szerveren kell működnie. Köszönöm a figyelmet, remélem máskor is megnézitek, viszontlátásra!